itt ülök csillámló sziklafalon. Az ifjú nyár könnyű szellője, mint egy kedves vacsora melege szál. Szoktatom szívemet a csendhez. Nem oly nehéz. Ide sereglik, amit ova tűnt. A fej lehajlik, és lecsünk a kéz. Nézem a hegyek sörényét. Homlokot fényét villantja minden levél. Az úton senki. Senki. Látom, hogy meglebbenti szoknyád a szél. És a törékeny lombok alatt látom előre biccenni hajad, megrezzenni lágy emlőidet. És amint elfut a színvapatak, én újra látom, hogy fakad a kerek fehér köveken fogaidon a tündér nevetés. Ó, mennyire szeretlek téged! Ki szóra bírtad egyaránt a szív legmélyebb üregeiben cseleit szövő, fondor magányt, s a mindenséget. Ki mint vízesés ön robajától elválsz tőlem, és halkan futsz tova. Míg én életem csúcsai közt, a távol közelében zengem, sikoltom, verődve földön és égbolton, hogy szeretlek, te édes mostoha. Szeretlek, mint anyját a gyermek, mint mélyüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint a fényt a termek, mint lángot a lélek, test a nyugalmat. Szeretlek, mint élni szeretnek halandók, amíg meg nem halnak. Minden mosolyod, mozzulatod, szavad őrzöm, mint hulló tárgyakat a föld. Elmémbe, mint a fémbe a savak, ösztöneimmel belemartalak, te kedves, szép alak. Lényed ott minden lényeget kitölt. A pillanatok zörögve elvonultak, de te némán ülsz fülemben. Csillagok gyúlnak és lehullnak, de te megálltál szememben. Ízed, miként a barlangban a csend, számban kihűlve leng, s a vizes poháron kezed, rajta a finom erezet fölföldereng. Ó, hát miféle anyag vagyok én, hogy pillantásod metsz és alakít? Miféle lélek és miféle fény, s ámulatra méltó tünemény, hogy bejárhatom a semmiség ködén termékeny tested lankás tájait, s mint megnyílt értelembe az ige, alászállhatok rejtelmeibe. Vérköreid, miként a rózsabokrok reszketnek szüntelen, viszik az örök áramot, hogy orcádon nyíljon ki a szerelem, s méhednek áldott gyümölcse legyen. Gyomrod érzékeny talaját a sok gyökerecske át meg át hímezi, finom fonalát csomóba szőve, bontva bogját, hogy ne dűj sejtje, gyűjtse sok raját, s lombos tüdőd szép cseréi saját dicsőségüket susogják. Az örök anyag boldogan halad benned a belek alagútjain, és gazdag életet nyer a salak a buzgó veség forró kutyain. Hullámzó dombok emelkednek, csillagképek rezegnek benned. Tavak mozdulnak, munkálnak gyárak, sűrög millió élő állat, bogár, hinár, a kegyetlenség és a jóság. Napsüt, homályló északi fényborong, tartalmaidban ott bolyong az öntudatlan örökkévalóság. Mint alvat vérdarabok, úgy hullnak eléd ezek a szavak. A lét dadog, csak a törvény a tiszta beszéd. De szorgos szerveim, kik újjászülnek napról napra, már fölkészülnek, hogy elnémuljanak. De addig mind kiált. Kit 2000 millió embernek sokaságából kiszemelnek, te egyetlen, te lágy bölcső, erős sír, eleven ágy, fogadj magadba. Milyen magas e hajnali ég, seregek csillognak érceiben. Bántja szemem a nagy fényesség, el vagyok veszve, azt hiszem.
Hallom, amint fölöttem csattog, ver a szívem. Visszavonat. Megyek utánad. Talán ma még meg is talállak. Talán kihűl a lángoló arc. Talán csendesen meg is szólalsz. Csobog a langyos víz, fürödj meg. Íme a kendő, törülközd meg. Sül a hús, enyhítse étvágyad. Ahol én fekszem, az az ágyad. A vers menedékhely, ha elbújnánk a világzaja elől, és helyettünk beszél, ha félünk kimondani érzéseinket. Én Luther Imre vagyok, ez pedig itt a vers helye. Iratkozz fel a csatornámra, és én kimondom, amit a vers elmond.